Az első szerelmemről szeretnék énekelni. Nem árulok el róla sokat, mert a dalból minden ki fog derülni. A zenét Elvis Presley fogja szolgáltatni a mennyekből, a zenei alapról természetesen, és én írtam rá egy borzasztó szöveget, de mindent meg fognak tudni az én első szerelmemről. Tessék! Mozgásra már énekes vagyok, csak énekelni nem tudok. Olyan jó volt veled, fogtam a két kezed, és te így szóltál, marha hideg. Mikor csókoltalak, nyelvest nem volt szabad, mert elől nem volt csak három fogad. Mikor nézéssel próbáltál csábítani, a szemed nem tudta szinkronba állítani. Most, hogy nem vagy velem, kicsit könnyebb nekem, mert az ágyban van újra helyem. Emlékszel? Én nem. Már akkor is gond volt a rövid távú memóriámmal. Ahányszor fölkeltem melletted az ágyban, mindig megkérdeztem, nem ismerjük egymást valahonnan? Az interneten ismerkedtünk meg, és te azt írtad magadról, van egy kis testi hibád. Ez eleinte nem tűnt föl, csak akkor, amikor egyszer megfogtam a kezed, pedig te nem is voltál ott. Azt írtad magadról a bemutatkozó leveledben, hogy olyan vagy az ágyban, mint egy vadmacska. Ez így is volt, bár kicsit meglepett, amikor egyszer megjelentél az ágyban fogaid között egy egérrel. Emlékszem, amikor egyszer futottál a ligetben, futottál, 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 és a hajadba belekapott a szél. Emlékszem, én másztam utána a diófára, hogy lehozzam. Te pedig futottál tovább kopaszon, futottál, hátra néztél, és én nem szóltam neked, hogy pirosra váltott a lámpa. Másnap mennyit nevettünk az egészen, ugye? A haverokkal a kocsmában? Aztán két hét múlva kijöttél a kórházból, fölvittelek a Gellért hegyre, és a csúcson kicsit megvicceltelek. Azt mondtam neked, nézd csak, hát üveglapból van a híd. Te ráléptél, és utána olyan távolinak éreztelek magamtól. Mindig itt leszel mellettem, ebben a kis Tesco-s szatyorban. Köszönöm szépen.